laikus vagyok jogilag, valamennyi autodidakta ismeretem van. A perújításnak az alapját képezheti az, hogyha egy bizonyítékról bebizonyosodik, hogy az hamis. Akkor lehet perújítást kezdeményezni arra a bizonyítékra vonatkozóan. András, miért vagyunk most itt, és főleg miért mutatja magát? Szeretnék elmesélni egy nagyon fontos részt abból az ügyből, amiből engem elítéltek most már a 3. másodfokú eljárás végén, amit szeretném, hogy mindenki tudjon, mert már megtettük a megfelelő jogi lépéseket az ügyvédemmel. De úgy gondolom, hogy fontos lenne, hogy a számomra is, meg szerintem ez fontos lehet mások számára is, hogy ezt elmondjam. És miért döntött úgy, hogy megmutatja ezúttal az arcát is a nézőknek? Lehet, hogy végig kellett volna gondolnom erre a kérdésre választ, de nem gondolkoztam rajta. Az a helyzet, hogy nagyon fontos a számomra, és talán jobban odafigyelnek az emberek arra, hogyha az arcomat is megmutatom. Úgy látom, hogy erre is szükség van. Tehát, hogy nem lehet megúsznom azt a dolgot, hogy legyen egy ilyen árukapcsolás a fizimiskámmal. Pedig nem feltétlenül örülök neki, tehát én egészen máshogy képzeltem el az életemet, mint hogy ezzel foglalkozok. Igen, mert egyébként 2022-ben kezdtünk el Katával foglalkozni ezzel az üggyel, és talán akkor beszéltünk először, és elég következetes volt abban, hogy nem akarja az arcát mutatni, ugye egy podcast formájában, audio formában a hangját vállalva, meg a keresztnevét vállalva, de az arcát nem vállalva beszélgettünk korábban. Mi változott? Most miért mutatja meg az arcát a nyilvánosságnak? Változott az a teherbírás az én részemről, amit ezzel az üggyel kapcsolatban képes vagyok felvállalni, de ez csak közvetve vonatkozik erre a kérdésre. Ezt úgy értem, hogy valamivel több mint fél éve volt egy olyan fordulópont, aminek egy ilyen személyes gyökere volt, amikortól kezdve képes vagyok arra, hogy fél óránál többet foglalkozzak migrénes fejfájás, meg hányinger nélkül ezzel a dologgal. Tehát pszichoszomatikus tüneteim voltak, hogyha a kezembe vettem egy ilyen helyszíni szemlejegyzőkönyvet, erről majd fogunk beszélni, nagyon tanulságos, mert sok esetben a tehetetlenségem az már ilyen fizikai tüneteket produkált, és nem tudtam egyszerűen foglalkozni, és tárgyilagosan a megoldására koncentrálni. És szerencsére ez átfordult egy ideje, és azóta szisztematikusan próbálom ezeket a feladatokat megoldani. Én még kérdeznék azért így az eredeti üggyel kapcsolatban, hogy amikor 4 évvel ezelőtt elkezdtünk rendszeresen beszélgetni az ügyről, akkor többször is megkérdeztük azt, hogy az ítélet szerint ön ölte meg késszúrásokkal Krisztiánt. Ön tette ezt a bűncselekményt? Változott ezzel kapcsolatban az álláspontja? Korábban mindig azt mondta, hogy nem ön tette. Nem én tettem, de ma szeretnék majd mutatni egy nagyon érdekes jegyzőkönyvet is ezzel kapcsolatban. Nem lenne szerencsés, ha most mutatnám, mert előtte el kell mondjak egy-két fontos dolgot, de releváns lesz és kapcsolódik ehhez. Ki tart az ártatlansága mellett? Ki. Amennyire az én jogi ismereteim helytállóak, abban az esetben lehet per újrafelvétel az ügyében, hogyha valamilyen teljesen új bizonyíték kerül napvilágra, vagy pedig egy meglévő bizonyítékról kiderül, hogy az valótlan volt, vagy hamis volt. És feltételezem az asztalon látható jó pár dokumentumból, illetve a szemléltető eszközökből, hogy valamelyikről fogunk ma beszélgetni, ezek közül valamelyikkel kapcsolatban szeretne nekünk információkkal szolgálni. Igen. Az ügynek az alapját képező 2011. második hó 13-án tartott helyszíni halott szemléről szeretnék beszélni részletesen, és ennek a körülményeiről. Ez a 4 személy az, László Zászlós, Miklós doktor, Tibor tanú és Tamás tanú, akik föntartják, alátámasztják a helyszíni halott szemle jegyzőkönyvet, hogy
ők biztosítják a törvényességet ahhoz, hogy ebben a közokiratban közbizalom legyen. Ők azok, akik az aláírásukkal hitelesítik, hogy miután megtörtént a szemle, az abban foglaltakkal egyetértésben aláírják a jegyzőkönyvet. Tehát ha nem tudják a holttestet azonosítani, akkor rendkívüli halálesetről van szó. És így közigazgatási eljárás keretében végzi el a hatóság a helyszíni halott szemlét. Ehhez hatósági tanúra van szükség akkor, hogyha emberéletről van szó. És tehát az a lényeg, hogy ugye ők négyen hitelesítik ezt a jegyzőkönyvet, és az ő személyük áll emögött a jegyzőkönyv mögött, ezt tartja fönt, ez az alátámasztása. Tehát ő László Zászlós, a bizottság vezetője. Ő az, aki írja a jegyzőkönyvet, ő vezeti a jegyzőkönyvet. Miklós doktor, ő az orvos, rendőrorvos szerepében. Tibor tanú, itt hátul, ő a hatósági tanú, az átirat szerint, és Tamás tanú, ő pedig az átirat szerint az ügyfél. Na, akkor kezdjük Miklós doktorral, akit meghallgat a bíróság a harmadik elsőfokú eljárásban ezzel a helyszíni halott szemlével kapcsolatban. A védelem indítványozta, hogy őt is hallgassák meg, és föl is olvasnék egy-két dolgot a jegyzőkönyvből azzal kapcsolatban, hogy neki milyenek az emlékei erről a helyszíni szemléről. Tehát megkérdezte a ügyvédem, hogy találtak oda. Miklós doktor válaszol. Nekem nem kellett oda találni, nem is tudtunk volna. Nem is tudtam pontosan, hogy a fellelés hol volt. Engem már úgy hívtak, hogy a halott szállító autó a közvetlen helyszínről a maradványok elszállítása közben megállt a Pilisboros Jenői autóbusz fordulóban és megvárt. Én nem voltam a feltalálási helyen, ezt Miklós doktor mondja. Akkor jegyzőkönyvet, csak mert itt, igen, ez a védőnek a kérdése. Akkor a jegyzőkönyvet ott írták meg, még egyszer. Akkor a jegyzőkönyvet, amit ott írtak meg, azt ön utóbb írta alá? Miklós doktor válaszol. Ott, ahol bemutatták a maradványokat, tehát a buszfordulóban. Én ott írtam alá ezt a jegyzőkönyvet. A helyszíni szemlén, a feltalálási helyen közvetlenül nem voltam. Sőt, amikor a hívás volt, akkor már minden eljárásnak vége lett. Nem értesítettek arról, hogy valahol az erdőben történik egy szemle. Úgy látszik, Miklós doktor mégsem volt ott. Igen, hát az a helyzet, hogy Miklós doktor saját maga elmondja, hogy ő nem volt ott. És ezt nem egy baráti beszélgetésen mondja el, hanem a bíróságon mondja el. Közokiratba foglalják ebbe a jegyzőkönyvbe, hogy ő bizony soha nem járt a szemle helyszínén. És ő maga mondja el, hogy igen, elmondásból származik, hogy csontok, szakadt ruhadarabok voltak ott. Ő neki ezt elmondták, vagy igaz, vagy nem. Tehát ő nem jelent meg a helyszínen, és az, hogy itt a helyszíni szemlejegyzőkönyvben az szerepel, hogy ő a helyszínen megjelent, ez azt jelenti, hogy ezt a jelentős tényt, mert ő az egyik alátámasztója ennek a jegyzőkönyvnek a törvényességének, hamisan foglalták közokiratba. És ez bűncselekmény. Ez közokirat hamisítás. Az, aki jelentős tényt hivatalos személyként hamisan foglal közokiratba, az a közokirat hamisítás büntettét valósítja meg. Beszéljünk most Tamás tanúról, hogyha lehet. És ezzel az a baj, hogy akkor kiderül megint, hogy Tamás nem írta alá ezt a jegyzőkönyvet. Tibor hatósági tanúként nagyon felelősségteljes szerepet kap. A hatósági tanúnak az a dolga, hogy bizonyítsa azt, hogy valóban az történik a szemlén, amit a jegyzőkönyv tartalmaz. És szerettünk volna beszélni Tibor tanúval, de nem tartottuk jó ötletnek, hogy az ügyvéd úr intézze ezt a dolgot, mert ő nem tanúskodhatna a bíróságon. Tehát bármit is beszéljen ő vele, ő tarthat vele hivatalosan kapcsolatot, de ő nem tanúskodhat a bíróságon. És ezért egy magánnyomozót kerestünk meg, hogy ő beszéljen vele.
Beszélt is, és helyre is tette ezt a dolgot. Kiderült, hogy Tibor tanú miért nem írt alá minden oldalt, miért nem törődött azzal, hogy egyedi azonosításra alkalmasan legyenek dokumentálva a lefoglalt dolgok. Hát azért, mert ő sosem volt hatósági tanú. Tehát nem kérték föl rá, nem vállalta el, ja, és azt is elmondja, hogy nem volt ott a helyszíni szemlén a magánnyomozónak. Szerencsére. Viszont elmondta azt, hogy László zászlós megkereste őt este 11-kor a szemle után egy órával, vagy valamennyivel, mert azt hiszem talán 10-ig tartotta, mindjárt meg is mondom, a helyszín szemle. Itt ugye azt mondja, hogy 22 órakor fejezték be a szemlét. Tehát megkereste a lakásán Tibort, és mondta neki, hogy mivel ő tette a bejelentést, ezért alá kell, hogy írja ezt a jegyzőkönyvet, és ő naívan alá is írta. És azért írta alá 2 helyen ugyanő, mert? Mert azt mondta neki, hogy írja alá. Tehát, ezt mondja a magánnyomozó. Ezt mondta a magánnyomozónak, igen. De azt is mondta, hogy ezt elmondja a bíróság előtt is. Úgyhogy sajnos ő sem volt ott. És azt is elmondta, hogy a Tibor, hogy Tamás sem volt ott. Tehát vállalta azt, hogy igen, ez az ő aláírása, tehát ő írja alá 2-szer a kézzel írt jegyzőkönyvet, tehát a Tibor, és elmondja azt, hogy Tamás nem is írhatta alá, tehát az átiratban azért sem szerepel úgy, mert nem is volt ott, ő sem. Tehát az ügyben egy nagyon fontos ember, ezek szerint az önök által fölkért magánnyomozónak beismerte, hogy egyrészt ő nem volt ott sem a helyszínen, se a másik illető. Igen. Ebben az ügyben már tettek följelentést. Igen. Mit remél attól, ugye egy peruításban reménykedik, de hogy ez körülbelül mennyi idő alatt futhat át? Nyilván feltételezem, a célja az, hogy a rácsokon kívül tudhassa magát. Mik a kilátások ön szerint? Én nagyon remélem, hogy az ilyen objektív dolgokat, azokat nem fogja vitatni senki. Mint hogy elég objektív az, hogyha elmondom a bíróságon, jegyzőkönyvben, hogy én kérem, nem voltam ott. Hogyha ez így elfogadható, mint ahogy ez megtörtént, akkor el kell fogadni, hogy ebben a helyszíni halott szemle jegyzőkönyvben hamisan tartalmazza azt a tényt, hogy Miklós doktor nem volt ott. Ő nem volt jelen. Ja, ha már itt tartunk egyébként, akkor Tamás se volt jelen. És Tibor se volt jelen. És így már nem támasztja alá semmi azt, amiről azt gondoljuk, hogy törvényes. Ez nagyon kiábrándító egyébként, és iszonyatos csalódás. Tehát senkinek sem kell hinni az ártatlanságomban, mert tücsköt, bogarat dobáltak már rám, de majd még szeretnék mutatni egy-két dolgot, ami fontos. Nagyon örülök neki, hogy most már van erőm ahhoz, hogy akkor ilyen teljesen objektív irányból próbáljam meg bebizonyítani azt, hogy ez a dolog ez nem úgy van, ahogy elmondják. Amennyiben marad ez a dolog, ahogy az az ítélete, hogy most van, és mondjuk nem lesz sikeres ez az újbóli perújra felvételre tett törekvés, akkor várhatóan lehető legkorábban mikor szabadul, hány év múlva? Én ebbe bele se gondolok, de egyébként azt hiszem, hogy 2035-ben. Tehát én nem kalkulálok ezzel, tehát ez így is egy anomália az én életemben. Azt mondja, hogy meghamisították a ruhát. Én azt mondom, hogy nem tudom, hogy honnan vannak a ruhák. Én azt mondom, hogy meghamisították a jegyzőkönyvet, amikor azt mondták, hogy Tamás saját kezüleg aláírta azt az annak elolvasása után, az abban foglaltakkal egyetértésben. Azt mondom, hogy meghamisították akkor, amikor azt mondták, hogy a helyszínen megjelent Miklós doktor, és azt mondom, hogy meghamisították akkor, amikor azt mondják, hogy Tibor hatósági tanúként felügyelte jogaira és kötelezettségeire kioktatva ezt az eljárást. Akkor biztos, hogy meghamisították. Hogy ezek honnan vannak, nekem fogalmam sincs, de félek a görögöktől, ha ajándékot hoznak is.
nagyon-nagyon csalódott vagyok, és igazából azon csodálkozok, hogy most már nincsenek ezek a pszichoszomatikus tüneteim, amikor olvasgatom ezeket a szakértői véleményeket, meg jegyzőkönyveket. Itt ez a csodás felépítmény, ami az elvárásaink és reményeink szerint tartja a jegyzőkönyvet, alátámasztja azt törvényességi szempontból, az egyértelműen kiderült, hogy Miklós doktor nem vett részt ebben a dologban, tehát ő ott sem volt. Tamás tanú szintén nem írta alá ezt a jegyzőkönyvet, és ő sem volt ott, és Tibor tanú sem volt soha hatósági tanú. És így már sajnos László zászlósnak nem tart fönt senki semmit. Az András által a jegyzőkönyvekből felolvasott részletek pontosságáról meggyőződtünk. A szerepjátékos ügyben folyamatban lévő eljárásokról beszéltünk András ügyvédjével, Tóth Attila Tassal is. A perújítás reményében több eljárást indított András, amelyek egyike a helyszíni halott szemle jegyzőkönyvvel kapcsolatos, amiről a videóban beszél. A perújítást azért szeretné András, mert ha új per indul, annak végeredményeként megvan a statisztikai esélye annak, hogy kiszabadulhat a börtönből. Több feljelentéssel kapcsolatban is nyomozni kezdett a rendőrség. Az ügyvéd ezt pozitívumként értékeli, hogy ezek a nyomozások elindultak. A rendőrségnek ugyanis 3 napja lett volna arra, hogy a feljelentéseket, ha teljesen alaptalannak látják azokat, visszautasítsák. Itt nem ez történt. Elrendelték a nyomozásokat. Persze a rendőrök juthatnak majd arra, hogy az eljárásokat bizonyítottság, vagy akár bűncselekmény hiányában megszüntetik. Ahhoz, hogy Andrásék elérjék a céljukat, a perújítást, az kellene, hogy legalább egy ezek közül az eljárások közül végigfusson, és végül bíróság állapítsa meg, hogy az adott bizonyíték hamis. A helyszíni halott szemlét illetően elértük az András családja által megbízott magánnyomozót, aki megerősítette, hogy sikerült beszélnie Tibor tanúval. A magánnyomozó szerint a telefonbeszélgetésük során Tibor tanú azt mondta el neki, hogy a helyszíni szemle jegyzőkönyve meglehetősen hanyag módon lett elkészítve, ezért sok pontatlanságot tartalmaz. Kiemelte például azt, hogy a helyszíni szemlén résztvevők személye és a hozzájuk kapcsolt aláírások nem mindenki esetében helytállóak. Kerestük a helyszíni halott szemle jegyzőkönyv 4 András által lerajzolt kulcsfiguráját is. László zászlós elértük, ő az illetékes sajtóreferenshez irányított minket, azonban a Pest vármegyei rendőrfőkapitányság kommunikációs osztálya az ügyben nem kíván nyilatkozni. Beszéltünk Tibor tanúval is, de nyilatkozni ő sem szeretett volna. Tamás ügyfélnek és Miklós doktornak üzenetet küldtünk, de egyelőre a videó publikálásáig nem reagáltak a megkeresésünkre. Amennyiben a szerepjátékos ügyben további sorsdöntő fejlemények lesznek, be fogunk számolni ezekről.